Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ma egy különleges történetnek ásunk a mélyére. Az Óbudai Egyetem Innováció Menedzsment doktori iskolájába járok, és mint a Future-nál vezető partnere tagja vagyok a Magyar Innovációs Szövetség választmányának. Mindkét szempontból nagy öröm nekem a mai adás. Immár második alkalommal ajánlunk fel egyet az Innovációs Nagydíj győztesének. Az Innovációs Nagydíj az innováció menedzsmentnek a csúcsa. Vajon hogyan ér fel valaki innovációban a csúcsra? A Digit Podcast mai vendégei Tálos Péter, a Foxconn csoport alelnöke, és Böte Csaba, a Magyar Innovációs Szövetség ügyvezető igazgatója. Köszöntünk benneteket a stúdióban. Köszöntjük a hallgatókat. Így van, én is csatlakozom. Sziasztok, köszöntöm én is a hallgatókat. Kezdjük talán azzal, hogy ha van még, aki nem hallotta, mi is ez az Innovációs Nagydíj, és milyen múltra tekint vissza. Segítesz, Csaba, hogy felkeltsük a hallgatók figyelmét a műsorunk iránt? Hát ez egy nagyon-nagyon hosszú múltra visszatekintő díj. A rendszerváltáskor alapította a Magyar Innovációs Szövetség. Maga a szövetség is akkor alakult. Olyan szervezetek alakították, akik kutatóintézetek, egyetemek, cégek, akik az innovációban érdekeltek voltak már akkor, és úgy látták, hogy az innováció iránt fel kell kelteni az érdeklődést, a figyelmet, illetve támogatást kell biztosítani az innovatív szervezeteknek azért, mert a gazdaság növekedése hosszú távon csak innovatív tevékenységgel, sok-sok innovatív cég segítségével érhető el. Ennek érdekében nagyon sok minden tevékenységet felvállalt az Innovációs Szövetség, többek között azt is, hogy az utánpótlást kineveli, ezért rendezünk például országos tudományos és innovációs olimpiát minden évben fiataloknak. És azt is felvállalta, hogy azokat a szervezeteket, azokat a cégeket, kutatóintézeteket, akik pedig különösen sikeres innovációt tudnak bemutatni, minden évben megjutalmazza a Magyar Innovációs Nagydíjjal, illetve különböző szakterületi díjakkal, ipari, informatikai, agrár, stb. Ezt minden évben meghirdetjük, ezt a nagydíj pályázatot, és a pályázatra érkező pályamunkák közül egy tapasztalt zsűri segítségével kiválasztjuk a legjobbakat, és őket díjazzuk. Ezt az Innovációs Nagydíjat nyerte meg tehát idén a Foxconn, amihez ezúttal is gratulálok, és ezért Péterhez is fordulnék, hogy te személyesen hogyan kerültél kapcsolatba az innovációval, illetve a Foxconnnál a feladatkörödbe hogyan tartozik ez bele. Hát először is köszönöm szépen a gratulációt. Az innováció, az új keresés, az újítás szándéka szerintem egyidős az emberiséggel, úgyhogy ha innen nézzük, akkor úgy kerültem vele kapcsolatba, hogy megszülettem. Hát szóval erre az oldalra születni kell. Már innoválni, így születtél. Mindenki tulajdonképpen azt gondolom, hogy mindenki többé vagy kevésbé keres új utakat, többé vagy kevésbé innovál az életében. Ugyanakkor azt gondolom, hogy sikeres vállalkozás nem működhet anélkül, hogy ne újítaná meg saját magát, a folyamatait, a termékeit, mindenét folyamatosan. Tehát aki nem változik, ha nem változtat, nem jobbít, az le fog maradni, mert egyébként a versenytársak változtatnak. Úgyhogy ebből következőleg, hogyha egy vállalkozás vezetője sikeres akar lenni, akkor muszáj folyamatosan innoválnia. Tehát ez az első számú vezető feladatkörének elengedhetetlen része, ezért is van az, hogy te ezzel foglalkozol, ha jól értem. Egyszer azt nyilatkoztad, hogy az innovációs kulturális kérdés. Az érdekelne, hogy hogyan jutottál el erre a felismerésre, mert az nem valószínű, hogy már így születtél. Ez így van. Fogalmam se volt nyilván a kezdetén, hogy mi az innováció, és az az igazság, hogy most sem vagyok biztos benne, hogy tudom. Tehát ettől függetlenül nagyon szívesen beszélek róla. A kettő, láttuk már ezt sok helyen, hogy nem zárja ki egymást. Ja. Meg ez egy podcast adás, nem egy doktori. Így. Nekünk a JVS elnök koromban ez egy olyan célkitűzés volt, amihez tudtuk, hogy
minimálisan vagy minimálisan sem tudunk hozzájárulni, ettől függetlenül meg kell próbálnunk mindent megtenni érte, hogy ezt amit mi úgy hívtunk az innováció kultúráját próbáljuk meghonosítani, ezt az attitűdöt, ezt a hozzáállást az élethez, ezt a megközelítését a problémáknak, a feladatoknak, hogy folyamatosan újakat keresünk, folyamatosan változtatunk, és ez lehet egy kocsmáros, ez lehet bárki. Új utakat kell keresni, új utakat kell nézni, meg kell találni azt a pontot, ahol jobb bírok lenni, mint a versenytársaim, és abba az irányba elindulni, és valami más csinálni, mint amit eddig csináltak. Mert hogyha ugyanazt csinálom, erre 2 svéd közgazdász hívta ezt, úgyhogy karaoke kapitalizmus. Ugye a karaoke-ra az a jellemző, hogy az maximum olyan jó lehet, mint az eredeti. Mivel, hogy másolat. És mi a véleményetek arról, hogy olyan mennyiségű technológiai változás érkezik, hogy a cégek ezt nem bírják feltétlenül lekövetni. És ugye a technológiát valahol az innovációval mossák ők össze, hogy az innováció versus az új technológiák, és azt be kéne vezetni. Ezt hogy látjátok? Tehát hogy lehet ezt jól mederben kezelni? Nem értek egyet, hogy az innováció az új technológiákkal egyenlő. Az innováció, Péterrel értek egyet, az innováció az egy magatartásforma. Egészen pontosan a problémák felismerésének az attitűdje. Nem megyek el a probléma mellett. Akármilyen feladatom van egy cégben, egy családban, egy szervezetben, bárhol. Ha látok valamilyen problémát, amellett nem megyek el. Ha látok valamilyen igényt, ügyfelektől, partnerektől, stb. Megjelölni igényt, akkor arra reagálok, és megpróbálok kitalálni valamit, ahogy Péter mondta, hogy hogyan lehet azt jobban csinálni, hogyan lehet megoldani. Innen indul az egész. És hogyha ezt jól csináljuk, akkor ebből nyilvánvalóan kijön egy megoldás. Kijön az, hogy tényleg hogyan lehet ezt jobban csinálni, hogyan lehet másként csinálni, hogyan lehet belőle egy új terméket, egy új szolgáltatást kialakítani. Hogyha ezt ténylegesen meg is csináljuk, és bevezetjük a piacon, és a piac még vissza is igazolja, hogy ez valóban jó megoldás, sőt, úgy igazolja vissza, hogy én, mint piaci szereplő, hajlandó vagyok fizetni azért, amit te most letettél az én asztalomra ide, és ebből profit keletkezik nálam, aki ezt az innovációt végrehajtottam, akkor beszélhetünk egy megvalósult innovációról, és ilyen értelemben ez valóban egy nagyon hosszú folyamat, de az alapja egy magatartásforma, ami tényleg egy kulturális kérdés. És szerintem a Foxconn ennek kiváló példája. Nálatok, Péter, pontosan ez történt. Így kerültetek az innovációs nagydíjnak a birtokába, hogy gyakorlatilag volt egy probléma, hogy egyre bonyolultabb szervereket kellett tesztelni, mielőtt átadjátok, és folyamatosan kerestétek azt, hogy hogyan lehetne ezt időben, vagy legalábbis minél hatékonyabban tesztelni, ha jól értem. Ebből lett az elsőség szerinted? Ja, meg ha már itt tartunk, azért azt mondd el kérlek a hallgatóknak, hogy pontosan mivel is nyertetek. Én is elmondhatnám, szerintem nem lenne olyan hiteles. Rendben. Amivel nyertünk, az egy kiterjesztett valóságot alkalmazó megoldás, egy kontrollrendszer a tesztcsarnokunkba. Hogy miért fontos ez, az egy kicsit vissza kell lépnünk. Mi mit gyártunk, mi úgynevezett szerverrekkeket gyártunk, cloud rekkeket, ezek a cloud szolgáltatók számára készülnek, a felhőszolgáltatók számára, hogyha valaki esetleg nem tech guru, akkor az ő számára mondjuk, hogyha bérel tárhelyet a fotóinak, az Apple-nél, stb. Na, az például egy cloud szolgáltatás. Az nem ezeken, de hasonló szervereken kerül aztán lementésre is ott van nagy biztonságban. Tehát ezeket a vasakat, ezt az infrastruktúrát gyártjuk. A REC maga az egy komplett dolog, ebben szerverek lehetnek, GPU-k lehetnek, storage eszközök lehetnek, switchek vannak, össze vannak kábelezve, és így egyben le vannak tesztelve, úgyhogy ilyen plug and play, ready to go állapotban mennek ki a data centerekbe. A data centerek azok a helyek, ahol ezek a szerverfarmok állomásoznak, és amelyeknek a kapacitását gyakorlatilag a felhőszolgáltatók árusítják. Na most a gyártási folyamatnak két nagy része, az egyik az, amikor
tulajdonképpen összerakjuk a terméket, az eszközt, a másik pedig, amikor leteszteljük. Most ebben a második részben ez egy rendkívül időrabló dolog. Ennek a tesztelésnek az a lényege, hogy mire odaér a data centerbe, addigra ne tudjanak vele olyat csinálni, amitől elromlik. Tehát magyarul mi megkínozzuk. Rendesen megkínozzuk, hogyha bármi tönkre mehet benne, akkor menjen ott tönkre, az alkatrész nyilván nem jó, vagy akkor ott valami nem volt megfelelő, úgyhogy addig kínozzuk, javítjuk, kínozzuk, amíg aztán egyszer csak mindent bír. És amikor ebbe az állapotba kerül, akkor kiszállításra alkalmas lesz. Na most ez egy hosszú folyamat, maga a teszt nettó több mint egy nap, de változó, ez lehet akár ennél is hosszabb. És a gyártást, amikor elkezdtük, jó pár évvel ezelőtt, akkor azt vettük észre, hogy egy 20 rackből álló megrendelésnek a tesztje, az akár 2 hétig is eltarthat. És ez borzasztó hosszú idő. És ezért aztán az egyik helyettesemmel leköltöztünk gyakorlatilag a tesztcsarnokba, és elkezdtük figyelni a kollégákkal együtt, hogy mi ennek az oka. És rájöttünk, hogy az oka az, hogy nagyon sokat állnak. Tehát megbukik egy rack, megbukik egy szerver, és vár. Azért vár, mert nem tudjuk, hogy megbukott, nem látható, hogy megbukott, nem tudjuk, hogy mi van vele, valakinek mennie kell, nézegetnie, rá kell kötni egy komputert, stb. És így aztán indult egy evolúció, először ugye megfigyeltük, hogy hogyan villognak a ledek, hogyha így villog, akkor megbukott, ha úgy villog, nem bukott meg, de csak akkor, ha tudom, ha éppen melyik tesztfázis folyik rajta. Ezért aztán kis mágneses táblákat ragasztottunk az elejére a racknek, hogy a technikus lássa, hogyha ez a tesztfázis, és így villog, akkor az bizony megbukott. Innen indultunk tulajdonképpen, ezzel már sokat nyertünk, és ahogy ezen az úton haladtunk, összetalálkoztunk egy csapattal, akik kiterjesztett valóságra fejlesztettek, egész pontosan a Microsoft HoloLens második generációs eszközére fejlesztettek különböző ipari megoldásokat. És aztán összebutoloztunk, és azt mondtuk, hogy akkor nekünk csináljátok ezt meg a tesztcsarnokba. És ezzel gyakorlatilag ezzel az egy eszközzel megoldottunk rengeteg problémát, hiszen azonnal vizuális lett minden, azonnal vizualizált lett minden, azonnal látható lett, és ráadásul interaktív is, és virtuális gombokkal Linux parancsolokat lehet elindítani, úgyhogy gyakorlatilag a tesztelés során, a debugging során, debugging az a hibakeresés és a problémák megszüntetése, mindenféle műveletet végre tudunk hajtani ezen a rendszeren keresztül, és így ez a 2 hetes időszak, ez gyakorlatilag 2-3 napra rövidült le. Úgyhogy ez nyilván ez egy hosszú folyamatnak az eredménye, de valakit meg kell érte dicsérni, és ez a szoftver lett az, akit megdicsérünk érte végül, mert hiszen a végső állapotot ez biztosítja a számunkra. Én szeretnék egy olyat kérdezni. Itt a szervezeti kultúráról, meg a szervezeti kultúrák eltérnek. Ebben azt mondtad, hogy te voltál az, aki leköltöztél a gyárba, és elkezdted figyelni, ha jól értettem. Miért pont te kezdtél el leköltözni a gyárba? Honnan jött az érzés, hogy neked ezzel dolgod van, mint vezető? Hát ez abból ered, hogy a mi cégkultúránkban egy vállalatnak minden problémája a vezető problémája. Azért felelek. Nyilván bevonok kollégákat, mert egyedül nem tudok mindent megoldani, de amikor eljutunk odáig, hogy esetleg a kollégák nem tudtak egy problémát megoldani, akkor nekem kell oda menni és megcsinálnom ezt. Vagy megpróbálni segíteni nekik, hogy megtalálják az utat. Ez ilyen egyszerű. Tehát végső soron minden probléma az én személyes problémám. Ezeket azért teszem fel, ezeket a kérdéseket, mert nagyon fontos, hogy a minket hallgató vállalkozók hozzánk is hasonló kérdésekkel érkeznek, hogy honnan lehet felismerni, hogy lehet változtatni, hol van a technológiai határ, hol van az emberi határa ezeknek a típusú észleléseknek. Ebben így ez a digitális ikernek a megvalósítása és a virtuális térbe való helyezése. Azon kívül, hogy 2 napra rövidítette le a 2 hetet. Igen. Mit látsz a jövőben, hogy lehet még hatékonyságot növelni, hogy lehet még innoválni ezekben most egy AI támogatás, ez számotokra mit jelent?
Hát az AI az is egy borzasztó tágfogalom. Manapság az AI-t kizárólag ezekre a nagy nyelvi modellekre értik, ami például a ChatGPT, de hát az AI az évtizedek óta velünk van, különböző szinten a neurális hálózatokban nagyon régóta programozunk, ezek mind mennek. Ugye a mesterséges intelligenciának rengeteg fokozata van, és rengeteg különböző értelmezése. Ott van velünk, tehát nagyon régóta, 10-20 éve használjuk. Amit nem használunk, az a Generative AI, ezt még az iparban nem használjuk. Vizsgáljuk nyilván a lehetőségét, de egyelőre még azért ez nagyon gyerekcipőben van. Ez valószínűleg azt is jelenti, hogy ez egy nagy lehetőség. Hogyha megtalálja valaki az alkalmazási módját az új generatív algoritmusoknak, akkor valószínűleg egy versenyelőnyt tud kialakítani. Ugyanúgy, ahogy ti 1 éve, 2 éve versenyelőnyben vagytok emiatt a tesztelési megoldás miatt. Most még itt a cégkultúránál maradva, mert azt tudom, hogy ez neked is fontos. Milyen nyomot hagyott ez a projekt? Ennek a menete, aki mit csinált benne, a végeredménye, hogy mekkora siker lett, ez milyen nyomot hagyott a cégen szerinted? Egy kicsit hátrébb szeretnék lépni, mert elindítottunk egy folyamatot 10 évvel ezelőtt nagyjából, és ennek a folyamatnak az volt a lényege, hogy elkezdtünk, mi egy hagyományos gyártócég voltunk, elektronikai gyártócég, csináltuk elég profi módon azt, amit csináltunk már 5 évvel azelőtt, meg 10 évvel azelőtt is, mindig csak annyit változtattunk, amennyit igazán muszáj volt. És 2014-ben, amikor egyesítettük az erőinket a komáromi gyárban, akkor szembesültünk azzal a problémával, hogy Komáromban és környékén gyakorlatilag nincs munkanélküliség. Tehát most is szerintem 1% körül van. Tehát ilyen szabad szemmel nem látható mértékű munkanélküliség van. Ezért aztán egy olyan ágazatban, ahol mi tevékenykedünk, egy olyan típusú gyártással, a munkaerőintenzív növekedésnek nincsenek meg a feltételei az adott környezetben. Úgyhogy változtatnunk kellett. Ugye vagy elengedjük az álmainkat arról, hogy esetleg majd egyszer növekedni fogunk, ami egyelő halállal a nézőpontunk szerint, vagy el kell kezdeni csökkenteni a munkaintenzitást. És elkezdtünk mindenféle utakat bejárni, AGV-k, automatizálás, mindenféle utakat kipróbálni, és kerestük azt az irányt, aminek a mentén mi ezt a munkaintenzitást ezt le tudjuk csökkenteni a mi iparágunkban. És hát évek alatt el is értünk oda, tehát meg is lett az, hogy igazán merre megyünk, mit akarunk, hogy akarjuk csinálni, és tulajdonképpen ez a tesztcsarnok béli alkalmazás, ez ennek a folyamatnak egy nagyon fontos eleme. És én nem azt mondanám, hogy ez maga változtatta meg a cég kultúráját, hanem az a 10 éves folyamat, ahol gyakorlatilag minden ember, minden dolgozó elkezdett gondolkozni, új ötletekkel jönni, stb. És eljutottunk odáig, ahol most tartunk, hogy tényleg az árbevételt úgy tudtuk megsokszorozni, hogy közben a létszámot messze nem olyan ütemben növeltük. Ez egy óriási példa. A hallgatók figyelmét erre szeretném nagyon felhívni, hogy valahány országban azt látjuk, hogy van gazdasági növekedés, hogy élre törnek az innovációban, Dél-Koreától, Szingapúron át Svájcig, mindenhol munkahatékonyság, célú innovációk mennek. Tehát attól tudnak növekedni, hogy amit te is mondasz, hogy nincs több tér arra, hogy majd fölveszünk még olcsó munkaerőt. Sok oka lehet, nem biztos, hogy mindenkinél ugyanaz az oka, mint nálatok volt, hogy munkanélküliség nincsen, és nincs kit fölvenni, de a lényeg az, hogy ehelyett hatékonyságot növelni. Most ha már említetted, hogy Komárom, én bekészítettem, mint ahogy a jól behűtött italt szokás egy ilyen kérdést is. Komárom egy vidéki magyar város, még csak nem is olyan méretű, mint mondjuk Szeged vagy Győr, ahol országos hírű dolgok szoktak zajlani. Elsőre lehet, hogy sokan nem gondolnák, hogy egy ilyen vidéki magyar városból el lehet jutni az innovációs nagydíjig. Egyetértenétek-e velem, hogyha azt mondanám, mondjuk itt szembe menve az összes mantrával a szilíciumvölgyről vagy éppen Szingapúrról, hogy a mai összekapcsolt világban igazából nem számít, hogy hol van a cég központja, a tudást akkor is be lehet csatornázni. Maga a környezet
abban, hogy milyen attitűddel állsz a világhoz, abban nem számít, azt gondolom. Tehát nyugodtan lehet bárhol, egy falusi kocsmárus is lehet rendkívül innovatív, és talált ki olyan megoldásokat, amivel a szomszédos falvakból átcsábítja az alkoholistákat, és ugye ők tönkre mennek, miközben az ő kocsmája virágzik. Tehát ez abszolút működhet. Bizonyos dolgokhoz muszáj, hogy meglegyen a környezet, a támogató környezet. Tehát ezért aztán vannak dolgok, amik például egy hardware fejlesztés, az csak akkor tud sikeresen tömegével működni, hogyha az a klaszter az ott van körülötte. Az a technológiai klaszter, ami az adott típusú hardware fejlesztéséhez alkalmas. Például Magyarországon nincs ilyen. De az, hogy egy cég innovatívan működjön, és önmagában új utakat keressen, és hatékonyabb legyen, annak semmi akadályát nem látom. Az információ bárhol el tud jutni. Internet van szinte mindenütt. Csaba, te mit gondolsz erről? Meg úgy egyébként a zsűriben mennyi ilyen vidéki jelentkezővel találkoztatok? Hát mi természetesen azt szeretnénk látni, és úgy gondolom, hogy látjuk is az utóbbi időben, az utóbbi években, hogy ezek a sokszor emlegetett klasszikus problémák, hogy főváros hangsúlyos valami, hogy nagy vízfejként működik mondjuk Budapest, és onnan jönnek a dolgok, hogy ez nem így van, hanem más irányba haladunk. Ez egy fontos dolog. Természetesen az internet világában egyetértek, tulajdonképpen a helynek nem szabad, hogy nagyon nagy jelentősége legyen, ám de mégis van jelentősége. Miért? Elhangzott itt ugye a klasztereknek a gondolata. Én már ott kezdeném, hogy nagyon nem mindegy, hogy mondjuk az illető cég, bármelyik cégről is beszélünk, egy olyan helyen tud-e megtelepedni, amelynek a közelében mondjuk van egy egyetem, van egy egyetemi kampusz, vagy nincsen, hogy az távol van tőle. Igen, az internet világában vagyunk, és mégis, hogyha egy ilyen helyszínen tud egy cég elindulni, akkor annak a cégnek előnye van, hiszen ott a lokális kapcsolatok révén az egyetemmel olyan együttműködést tud kialakítani már az elején, aminek a segítségével az internettől függetlenül is magához tud vonzani tehetséges fiatalokat. Én ebben egyébként nagyon sok sikertényezőt látok, hogy fiatal, tehetséges munkaerőt bevonzani. Én is dolgoztam ilyen iparágban, informatikai outsourcing világában. Egyértelműen ez volt a sikertényező, hogy már az egyetem első, második, harmadik évében bevonzani a tehetségeket. Hiszen ugye velük kezdődik sok esetben az innováció, amit Péter említett, hogy az első számú vezetőnek a szerepe is óriási, hogy ő maga trenírozza a munkatársakat erre a bizonyos kulturális magatartásformára, vagy innováció, ez is egy fontos dolog, de másik oldalról már fiatal korban is el kell kezdeni ezt a magatartásformát állandóvá tenni, egyfajta lételemmé, mert meggyőződésen bármilyen iparágban dolgozunk, bármilyen feladatot is látunk el, ez az egyik sikertényező. Ebből a szempontból itt az egyetemi kötődést szeretném behozni. Az egyik, hogy ugye én doktori iskolában én is járok, csak én a Miskolci Egyetemre, ahol az AI-jal kapcsolatos fejlesztések egyik ilyen innovációs hubja az ott működik, és például pont a gyártáshoz tartozó akár mondjuk egy sebességváltót, hogy lehet AI segítségével megvalósítani, és nem feltétlenül ide kapcsolódik, de hogy azért szeretnék erre kimenni, hogy az oktatásban mennyire látjátok, hogy ez az innováció minden egyetemen egységesen beépült ebbe az oktatási rétegbe? Hát én azt gondolom, hogy mint minden téren itt is vannak különbségek. Ez is egyfajta versenytényező. Egyetem és egyetem között azt gondolom, hogy ebben a tekintetben is láthatóak különbségek. Van, aki már most azzal foglalkozik, hogy mesterséges intelligencia oktatást és tanácsadást kíván nyújtani, nagyon messzire néz, távolra tervez, és ennek megfelelően alakítja a tanrendjét, illetve vesz föl oktatókat, illetve születnek olyan könyvek, jegyzetek, akármik foglalkozások, amelyek ebbe az irányba mutatnak. Van, aki még azt mondja, hogy ezzel várok egy kicsit, mert ez még bizonytalan, inkább a jól bevált klasszikus dolgokat szeretném tanítani. Hát azért itt óriási különbségek vannak. Én azt gondolom egyébként, hogy az egyetemek sem tudnak mentességet kapni az alól, hogy már pedig folyamatosan újítani kell. Péter elmondta már többször, és én is utaltam rá, nem akarom ismételni.
Egész egyszerűen ez is egy verseny, az egyetemek is versenyeznek a hallgatókért, ennek megfelelően újat és újat kell kipróbálni, még akkor is, hogyha adott esetben valamelyik nem jön be. Én láttam olyat, amikor egyetem azt mondta, hogy egy vállalattal, egy for-profit vállalattal, amelyeknek igazából tulajdonképpen semmi keresni valója nem lehet egy egyetemen, mondjuk egy tanszéket fogunk kialakítani, egy olyan tanszéket, amely tanszéken azt fogják tanítani, amit az a bizonyos cég mond, azért, mert ő abból az iparágból jön, és pontosan tudja, hogy mi ott a szükséges tudás, az eladható tudás, és ezért azt fogják tanítani, amit ő mond, és azok fogják tanítani, akik onnan jönnek, gyakorló szakemberek. Ez 10 évvel ezelőtt még nagyon furcsának hatott, most meg már egyre több ilyet látunk alapjában véve, sőt úgy gondolom, hogy nagyon sikeres programok tudnak ilyen módon kialakulni. Tehát versenyezni kell ebben a dologban is. Szuper, ezek annyira jó, ilyen inspiráló gondolatok. És azt még egy kérdést megengedsz, hogy itt közös felétek a kérdés, hogy egyrészt az Innovációs Szövetséget megkeresik az egyetemek, és tudtok-e visszafelé segíteni, illetve hogy nálatok van-e egyetemi megkeresés, hogy mutassátok már meg ezt a technológiát, hogy működik. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy az Innovációs Szövetségnek gyakorlatilag minden egyetem tagja, hiszen ők azért alapvetően, ahogy mondtam az előbb, tisztában vannak azzal, hogy ők fontos szereplői az innovációnak. Tehát ők jelen vannak az életünkben, jelen vannak a munkánkban, és ennek megfelelően a különböző programjaink iránt is érdeklődnek. Az innovációs nagydíj is. Ilyen a zsűriben például számos nagyon tapasztalt egyetemi szakember van, ahogyan egyébként üzletemberek, menedzserek is. Tehát ilyen értelemben az egyetemmel való kapcsolatunk az nagyon aktív, és ezt nagyon fontosnak is tartjuk, hiszen, ahogy mondtam, ők az egyik fontos szereplői ennek a történetnek. A kutatóintézetek szintén, de ugyanúgy startupokat is említhetném, majd lehet, hogy beszélünk róla, hogy a startupokat hogyan érdemes ilyen szempontból megragadni, vagy akár azokat a középvállalatokat, amelyek ugye a Foxconn esetében is egy kulcsszereplők voltak, vagy kulcsszereplő volt ebben az egész történetben. Az innováció az ma már együttműködés alapú. Nincs már olyan, mint régen, hogy kutatok, és mint Pasteur egyszer csak feltalálom az antibiotikumot, hogyha így fogalmazhatok enyhe túlzással. Ma már nagyon-nagyon komoly együttműködések vannak. Sok kutatóintézet, sok egyetem, kisebb cégek, nagyobb cégek. A nagyobb cégeknek óriási felelősségük van ebben a tekintetben, hogy igen, keressék a kapcsolatot a kisebbekkel és az egyetemekkel, adjanak feladatot mondjuk az egyetemnek, vagy a kutatóintézetnek, netántán a kisebb vállalatnak, és ilyen módon egy gyümölcsöző együttműködési klasztert alakítsanak ki ők maguk. Köszönöm. Igen, van együttműködésünk az egyetemekkel, konkrétan ezt a szoftvert nem kérték, hogy megnézhessék, de fogadtunk már diákokat különböző egyetemekről, akik jöttek és megnézték, hogy működik nálunk a gyártás. Ilyesmi is van, de egyébként van aktív együttműködésünk és közös fejlesztéseink, vagy voltak aktív együttműködéseink több egyetemmel is. Alapjában jönni azért azt gondolni, aki híve vagyok, hogy az egyetemek képzése az legyen generikusabb, legyen általánosabb, ne próbálják meg, és egyébként az akkreditáció miatt nem is tudják az éppen aktuális technológiai dolgokat tanítani, hanem sokkal inkább gondolkodni tanítsák meg az embereket, a probléma megoldás módszereit tanítsák meg, az alapokat nagyon erősen tanítsák meg. Én azt gondolom, hogy ez a legfontosabb, az, hogy az egyetemről, amikor kikerül valaki, akkor utána bármit gyorsan el tudjon sajátítani a saját területén. Ne az, hogy már tudja, mert azt úgyse fogja. A másik, ami nagyon fontos, az, hogy az egyetemek igenis nagyon jó lenne, hogyha kutatóbázisok is lennének mindeközben, ahol az egyetemisták, az ott dolgozó oktató kutatókkal együtt bizonyos témakörök, bizonyos dolgokban elmélyednek, bizonyos területeken ott vannak a világ élvonalában. Mert hogy ez is nagyon fontos. Az sem lenne baj, hogyha ezek a területek nem feltétlenül és 100%-ban közvetlen kötődnek az árbevételszerző képességhez, mert ugye az árbevételszerző képesség érdekében egy vállalat sokkal szívesebben költ kutatásra, fejlesztésre, innovációra, mint olyan dolgokra, amik áttételesen, de esetleg nagyon nagy hatással lehetnek majd a jövőbeni árbevételszerzésre. Tehát én azt gondolom, hogy ez lenne az irány, és amikor egyetemekkel erről beszélgetünk, kommunikálunk, akkor mindig ezt
igyekszem képviselni. Ennyi komolyság után az a minimum, hogy megpihenünk egy percre, mielőtt tovább faggatunk benneteket még egy időn át. Remélem, sikerült ismét egy meghökkentően személyes szálat hoznom nektek. Lakberendezés. Szerettek-e vele foglalkozni, vagy nem? Milyen stílusban igyekeztek alakítani az otthonotokat? Változott-e ez az évtizedek során? Ki szeretné kezdeni? Meghökkentettél, igen. Az innovációtól eljutottunk a lakberendezésbe, bár a lakberendezésben is ugye óriási innováció van, az is folyamatosan változik. Azt gondolom, elég megnézni egy 50 évvel ezelőtti belső teret, lakást, vagy bármilyen más egyéb belső teret, egy 20 évvel ezelőttit, meg egy mait, hát óriási különbségek vannak. Igen, én nagyon szívesen foglalkozom ilyesmivel. Általában otthon a ház körül nagyon szívesen foglalkozom mindenféle barkácsolással, hogyha így fogalmazhatok. Vagy inkább úgy mondom, ez a do it yourself, tehát akármit is próbáljunk meg magunk megoldani első közelítésben. Mi tudjuk legjobban, hogy mit szeretnénk, esetleg különböző tapasztalatokat és hasznos tapasztalatokat is lehet szerezni. Aztán, hogyha olyan van, amit már nem tudunk megcsinálni, akkor úgyis felismerjük, és akkor majd szakemberhez fordulunk. Úgyhogy mi a családban otthon folyamatosan nézzük azt, hogy mit is lehetne változtatni. Mi arra törekszünk egyébként, hogy különböző stílusokat megpróbáljunk harmonikusan együtt létrehozni az élettérben, tehát például a régiségeket gyűjtünk, tehát hogy a modern közeg az jól megférjen mondjuk a régiségekkel, amelyeket gyűjtőként ugye beszerzünk, és nem akarunk megválni tőle. De az nagyon fontos, hogy ez valahogy mégis harmóniában legyen ez a kettő egymással. Ez egy komoly feladat szerintem, ezt nagyon szeretjük csinálni. Meg én általában annak a híve vagyok, hogy semmit nem szabad hagyni elromlani, hanem folyamatosan karban kell tartani, és akkor mindig olyan, mint hogyha új lakásban lakna az ember. Bárki jön hozzánk, akkor mindig megkérdezi, hogy most költöztünk, vagy most festettünk, vagy mi van. Nem, hanem állandóan karban tartok, és állandóan javítgatok, és akkor tulajdonképpen semmi nem romlik el. Én ezt képviselem. De rövid választ, nagyon szívesen foglalkozom ezzel. Irigyellek, hogy erre van energiád. Ezzel pihenek, tudod. Péter? Ahol az ember lakik, ahol él, azt nyilván szereti úgy alakítani, ami neki tetszik. A nejemmel sokáig kerestük azt a stílust, ami mindkettőnknek a legkedvesebb, és igazándiból a Mediterráneum adta meg a választ, a Toszkána, Provence, Languedoc, eznek a vidéknek a stílusa, és szeretünk természetes anyagokat használni, tehát szeretjük a fát, a követ magunk körül, és én egyáltalán nem bánom, hogyha a dolgok hagyományosan működnek és hagyományosnak néznek ki. Nyilvánvaló módon mondjuk a lakásnak a temperálását azt modern eszközökkel végezzük, de igyekszünk tartós és természetes anyagokból, mondjuk fanyilászárokkal együtt élni, vagy olyan környezetben élni, ahol ezek vannak. Nagyon szeretem például a klubcserepet. Én például nem voltam rest, és hozattam több mint 100 éves kézzel készült klubcserepeket, ami komoly fejtörést okozott a tetőfedőknek, hogy hogyan tudják ezt felvarázsolni. Mert hogy azokon nincs kis kampó, meg akasztó, meg egyebek. Igen. És általában laposabb tetőre kerül, mint ami nálunk szokásos. Igen, és ráadásul nem is egyformák, mert ugye kézzel vetett cserepekről van szó. Ha már magamhoz ragadtam a szót, nálunk a feleségem reszortja a lakberendezés, úgyhogy én keveset szeretnék ehhez a témához hozzátenni. Egy dolgot nagyon szeretnék elmondani, ami nekem nagyon fontos egy lakberendezésben, az, hogy legyen rend. Hogy amikor úgy belépek bármelyik térbe, ott a lakásban, vagy akár a lakás környékén, akkor ne az űrzavar törjön rám. Ugye a munkámban elég sok az űrzavar, amin órá kell lennem, a vezetőként is, meg szakértőként is, néha mások zűrzavarán is órá kell lennem. Itt kiélem ezt az énemet. Otthon azt szeretem megélni, hogy egy nyugodt és rendezett környezetben tudok feltöltődni.
nem mindig valósul meg, ugye nálunk is családos ember vagyok, 3 gyermekem van, akik különbözőképpen állnak ehhez a kérdéshez, tehát ezt el kell fogadni. Vannak, akik követik, és vannak, akik nem, és vannak hetek, amikor követik, és vannak hónapok, amikor nem. De ezzel együtt azért erre törekszem. Úgy vannak, mint Mici Mackó, hogy vannak jó napjai és rossz hónapjai. Nagyon figyelsz. Zoli? Hát kettős a válasz. Az egyik, hogy a családban 50 éve van egy belső építésziroda. Ezzel mi foglalkozunk. A másik, hogy én nagyon-nagyon, de én vagyok az egyedüli gépész, tehát hogy azt is szeretném hozzátenni, hogy technológiailag a gépészetet azt én kaptam meg ebben a leosztásban. De amit nagyon szeretek, minden reggel vagy minden este Spektrum Home-on van egy Nagyra törő tervek című sorozat, és én a Nagyra törő tervek sorozatnak az ilyen nagy fanja vagyok, tehát hogyha tegnap este volt Forma 1 Miami nagydíj, de közben volt Nagyra törő tervek, és addig én átkapcsoltam a Nagyra törő tervekre, és aztán néztem a Forma 1-et, tehát hogy a Forma 1 és a Nagyra törő tervek az egy. Csak nem tudok választani, meg éppen aktuálisan nem volt 2 tévé. De ha lehetett volna, nézem. Végülis nem mennek sehol addig. Nem, ott köröznek. Ez egy zárt pálya. Csak viccelek. Évek óta másról sem beszél a szakma, meg a szakpolitika, mint hogy a magyar cégek le vannak maradva éppen a digitalizációban is, ideértve bizonyos kompetenciákat is, hogyha mérjük. Na most nyilvánvalóan a Foxconn a kivételek egyike, erről beszéltünk az adás első felében. Részint szerintem az iparágatok is nagyon erősen digitalizált, tehát nem is tudnátok annyira versenyben lenni, ha nem lennétek ilyenek. De hát a nemzetközi tőkeerős háttér is szerintem számít. Ezért egy good to great kérdést szeretnék neked feltenni, Péter, hogy mi a következő szint, amit meg lehet célozni. Most nem is csak az innovációs nagydíj után, ez egy kicsit ilyen provokatív kérdés lenne, hanem hogy erről az általában erős digitalizáltsági szintről mi a következő, mi a szerepe ebben mondjuk az innovációnak, vagy mondjuk az innovatív partnerségeknek, ahogy ebben a projektben is tettétek. Másfelől egyébként van-e eszköz a kezetekben arra, hogy mondjuk más magyar cégeknek átadjatok valamit ebből? Ugye mi itt most minden 4-en magyar emberként beszélgetünk, tehát azért valamilyen szinten biztos, hogy mindannyiunknak fontos az, meg ezt látom is így a munkátokon, hogy fontos az, hogy milyen országban élünk, milyenek a cégeink itthon, mit tudtok ti Foxconnként ebben, ha egyáltalán közreműködni, miközben nyilván az anyavállalat az nem a magyar cégfejlesztés fogja rajtad számon kérni, hanem a magyarországi Foxconnnak az teljesítményét. Igen. Visszább lépnék, mert én a digitalizációt az eszköznek látom, nem célnak. Az egy eszköz, amit hogyha kell, akkor alkalmazunk, ha nem kell, akkor nem alkalmazunk. Amikor azt mondjuk, le vagyunk maradva a digitalizációban, ezzel már eleve kijelöltük azt, hogy hova tudunk eljutni, hát maximum oda, ahova többiek, de nem leszünk jobbak. Ugye? Mert bepótoljuk a lemaradást. Tehát ha valaki be akarja pótolni a lemaradást, akkor már ott rontott el, ahol kitűzte a céljait. Ez ilyen Achilleus és a teknős szerinted akkor? Hát igen, tehát ez nem lehet cél, hogy utolérjünk valakit a digitalizációban, vagy bármiben is, de egyáltalán a digitalizáció az semmiképpen sem cél, nem fogalmazunk meg ilyen célokat, hogy mi a következő lépés a digitalizáció, ami céljaink úgy szólnak, hogy a vevőinket a lehető legjobban kiszolgáljuk, ők legyenek a legboldogabbak, mi ezt a lehető legkisebb ráfordítással tegyük, és ezzel aztán a végén a lehető legnagyobb profitot érjük el a lehető leghosszabb távon. Ugyeben azért az is fontos, hogy az elért eredmény, ez a lehető leghosszabb távon valósuljon meg. Ehhez ugye fontos az, hogy a munkatársaink sokáig velünk legyenek, és a többi, és a többi, és a többi. Rengeteg olyan feltétel van, aminek teljesülnie kell. Egy ekkora cégnek, mint a miénk, ennek például érdemes és célszerű saját fejlesztő csapatot fenntartani, akik képesek programozni, akik képesek új megoldásokat kitalálni, de ezek a fiúk, lányok sem olyan megoldásokat találnak ki, amik úgy jönnek az ő fejükből csupán, hanem van egy problémafelvetés, amely problémafelvetésre megvizsgáljuk, hogy esetleg valamifajta digitalizált megoldás lesz-e a legjobb, vagy sem. És ha azt mondjuk, hogy ez a legjobb, akkor nekiállunk és fejlesztünk rá egy megoldást.
Ha jól értem, ne haragudj, de félbeszakítalak, ez Igen. egy agilis vezetői szemlélet. Tehát nem az van, hogy van egy nagy kitűzött következő lépés, ezzel kezdted, hogy nincs a digitalizációban ilyen, mert az egy eszköz, ez sok kis alkalommal, vagy sok kisebb-nagyobb probléma megoldása közben mindig föltesztek azt a kérdést, hogy van-e ilyen digitális eszköz, vagy ezt egyáltalán így kell megoldani. Tehát ettől érzem én ezt egyfajta agilitásnak. Igen, mert ez csak van egy manírkészlet, és akkor megnézzük, hogy akkor ehhez az adott problémához ebből a manírkészletből hova érdemes nyúlni. Ugye nyilván ez is egy olyan dolog, hogy mit tudok vele elérni, és mennyibe fog ez kerülni, mennyi energiát kell ráfordítani, stb. És amikor úgy érezzük, hogy na itt ebben az esetben valami fajta digitalizált megoldás lesz az, ami előre visz minket, akkor azt csináljuk. Na ehhez kapcsolódóan van egy nagyon jó B-kérdésem, hogy akkor, ha good to great, tehát hogy most nagyon jók vagytok, lehet, hogy már félig grétek is vagytok, mert hogy most ugye innovációs nagydíjat kapni azért az nem könnyű, meg nem sokan érik el, de hogy hogyan tudtok ebben a manír készletben fejlődni, hogy mik azok a digitális eszközök, amikről tudtok. Mert hogy óriási mennyiségbe keletkeznek napi szinten ilyen digitálisnak hívható megoldások. Most hagyjuk el ezt a szót, mert egyetérthetek veled abban, hogy nem kell fetisizálni a dolgot, de hogy napi szinten állnak elő újabb és újabb eszközök, amiket betehetsz ebbe a szerszámos ládába. Hát hogyne, hiszen hogyan digitálisak, tehát viszonylag könnyű őket előállítani. Nem kell megtervezni, legyártani, hanem csak ugye bitekből állnak. Hát figyelünk. Itt egyébként segít az, hogy egy nagy hálózatnak vagyunk a részei, és nem maga az óriási nemzetközi tőkeerős háttér a fontosabb szerintem itt, hanem az a globális hálózat, az a network, aminek a részesei vagyunk. Hívhatjuk tudásmenedzsmentnek? Hát ez én picit nagyképűnek érezném arra, a mi esetünkben ezt a szót. Én inkább azt mondanám, hogy egy hálózat, egy globális hálózat, aminek részei a vevőink, a beszállítóink, a vállalat többi része, a vállalatcsoport többi része, ahonnan folyamatosan ömlik be az információ, és azokat akár formalizáltan, akár nem formalizáltan, de folyamatosan értékeljük, és ha valami olyat hallunk, látunk, ami használható vagy használhatóvá fejleszthető, akkor azt értelemszerűen megtesszük. Nyilván mindenki a saját területén figyeli, hogy a világban milyen eszközök vannak, amik elérhetőek, miket lehet abból kihozni. De volt egy második fele is a kérdésednek, amire szeretnék kitérni, hogyan tudunk a magyar vállalkozásoknak segíteni. Azt gondolom, hogy tudunk, és ez az első kérdés mindig az volt, és nagyon sokáig a válaszunk az volt, hogy nem tudjuk, hogy hogyan, de aztán végül sikerült rájönnünk, hogy hogyan tudunk valamit a magyar vállalkozásoknak átadni. Ugye, megnéztük, hogy mi az, amiben mi igazán jók vagyunk, és ez nem más, mint a tömeggyártás és a végtelen skálázhatóság képessége. Magyarul, ha mi valaki mögé odaállunk, akkor az ő termékeit, hogyha képes eladni a világon mindenfelé, akkor mi képesek vagyunk legyártani és odavinni neki. És ez azt gondolom, egy óriási erő. Így aztán olyan kis magyar cégekkel, ha úgy tetszik, bútoroztunk össze, akikben megvolt az a képesség, hogy kitaláljanak egy olyan terméket, egy olyan dolgot, ami szerintünk legalábbis a világon mindenütt sikeres lehet, viszont nem volt meg se az erejük, se a tudásuk, se semmi ahhoz, hogy a tömeggyártást megszervezzék, és az esetleges nagy megrendelésekre egyáltalán tudjanak valamit mondani. Ugye, mert hogy ha az ember tárgyal egy nagy indiai vevőjelölttel, és azt mondja ez az indiai vevőjelölt, hogy én kérek 3000-et egy év alatt, de ő tudja, hogy a garázsban ő csak 30-at tud csinálni évente, ugye akkor az éves megrendelést azt 100 év alatt tudnák kielégíteni, akkor megszűnik a diskurzus, vége van, nincs tovább beszélgetés, és nagyon sokszor azzal ér véget, hogy el se hiszik. Tehát hiába mondom, hogy tudok én 3000-et, mutasd meg hol.
Ugye, Nem láttam még. és akkor szintén véget ér a beszélgetés. Ezt hozzá tudjuk tenni, és hozzá is tesszük. Egyet szeretnék kiemelni, akikkel már ott tartunk, hogy igazándiból elindítottuk a gyártást, és most már mi gyártjuk a termékeiket, és azt gondolom, hogy idén elég szépen fel fogunk futni tavalyhoz képest, és jövőre pedig az idejének a sokszorosára fogunk felfutni. Tehát szépen egy pár év alatt én úgy gondolom, hogy ebből egy több 10 millió, vagy inkább 100 millió dolláros üzlet lesz. Ami egyébként tavaly egy mikrovállalkozás volt. Ezek egyébként a Cube okos bútorok, kültéri okos bútorok. Nagyon szexi, szép termékek, úgyhogy abszolút szeretjük is őket, és azt gondolom, nem is lehet másképpen. Ha nem szeretjük azt, amiket gyártunk, akkor nagyon nehéz azokat kiválóan legyártani. Nagyon kicsi a világ. Pont velük én egyszer összefutottam, méghozzá Indonéziában. Mert hogy ott volt egy Unindotech nevű magyar-indonéz üzleti fórum, ahol én is ott voltam, meg ők is. Tehát, hogy egy kellemes meglepetés volt most őket viszont hallani, és nagyon örülök a sikerüknek, mert egyébként nagyon szimpatikus csapat, igen. Ők is minőséget szeretnek gyártani. Így van, és azt gondolom, hogy ebben is tudtunk előrébb lépni, hiszen az a technológiai tudás, ami nekünk megvan, azért ilyen koncentráltan kevés helyen van meg a világban, és ezt, ha úgy tetszik, rá tudtuk szabadítani az ő termékeikre, és eljutatni egy olyan fázisba, ahol tömeggyárthatóvá váltak. Ezt örömmel hallom. És ez nagyon jól átvezet egy következő kérdésre. Minket elég sokféle hallgató követ, köztük innovációs vezetők is, vagy éppen termékfejlesztési vezetők is. És az lenne a kérdésem, hogy szerinted lehet-e az innovációt menedzselni, és ha lehet menedzselni, akkor milyen eszközökkel érdemes menedzselni? Ugyanolyan eszközöket használsz te, mint az innovációt menedzselő vezető, mint amit bármelyik projektben, vagy amit a csapatoknál, vagy van ennek egy ilyen külön szerszámos ládája is? Furcsán érzem magam, egy kicsit mindig azt szoktam mondani, hogy ha van egy gyárban lean manager, akkor az már biztos nem lean. Mert ugye maga a lean manager az waste, mert az aztán semmit nem ad hozzá a folyamathoz. Ez jó. Ugye? Ez definíció szerint. És egy kicsit így vagyok ezzel is, amikor az innovációt így megpróbáljuk külön kezelni, vagy külön választani az életünktől. Azt hiszem, hogy célszerű nem az innovációt menedzselni, hanem amit csinálunk, azt innovatív módon menedzselni. Ha nem tudom, hogy mennyire érthető ez a különbségtétel. Ez nagyon fontos gondolat ez. Én azt gondolom, hogy ennek ilyen tapasztalati súlya is van. Ha megengeditek, akkor egy picit kiegészítem a hallgatóknak, jó? Tehát gyártás, technológia, meg gyártás optimalizálás az az első olyan kérdés, ahol mondjuk fölmerülhet még pluszban az innováció kérdése is. És személyesen tapasztaltam meg azt a helyzetet, amikor egy gyárban a fluktuáció mutatta az első olyan kirívó pontot, 43%. Az mondjuk elég ugye? Betyáros. Az 43%, és gyakorlatilag a folyamatokról egyáltalán nem szeretett beszélni a vezetés. Ezért a minőségbiztosítók is már inkább elhallgatták a dolgokat, ezért a gyártásban különböző problémák voltak, és egyre több veszteség keletkezett. A teljes felmérés végén kiderült, hogy az innováció elmaradása az nyilván köze volt a fluktuáció megjelenéséhez, és ahhoz, hogy a telephelyen a túltermelés miatt nem volt elég tárhely a nyersanyagoknak. És amikor ezek az összefüggések nem jönnek elő időben, akkor már nem tud csak későn reagálni valaki erre a problémakörre. Itt most visszaadom ám a szót, csak szerettem volna kiegészíteni ezt a gondolatot. Én csak annyit szeretnék, hogy nagyon érdemes elkerülni azt a csapdát, amiben a korai minőségbiztosítási rendszerfejlesztők voltak, ugye az ISO 9001 hajnalán, amikor volt egy minőségbiztosítási vezető, aki kifejezte az élet fölvé, hogy ISO-t bevezesse, legyen ISO-nk, hogy ki lehessen írni. Bevezette az ISO-t, leírta a folyamatokat, senki nem azt szerint működött, tehát az hülyeség, nem lehet azt szerint működni, akkora veszteség lenne úgy dolgozni. Mi dolgozunk rendesen, az ISO-s
Gábor meg majd előadja az auditornak hogy indult vagyunk. Valóban. És nekem erős félelmem van, hogy így indult, és néhányan itt meg is álltak. Tehát igen, tehát azt akarom ezzel mondani, hogy érdemes elkerülni egy ilyen külön kis csapat, amelyik nagyon innovatív, úgy gondolkodik magában, de minimális hatással van a valódi folyamatokra. Egy ilyen alakuljon ki a cégen belül. Ezért mondtam azt, hogy maga az egész menedzselése a vállalkozásnak kell, hogy innovatív legyen. Csaba. Hát nagyon egyetértek. Nyilván mindenhol vannak, szinte minden szervezetben olyan emberek, akik szívesen foglalkoznak ilyesmivel. Ahogy mondtuk, ez egyfajta attitűdöt igényel, és biztosan vannak olyan emberek, akikben ez sokkal inkább megvan, akik nagyon szeretnek elmélyedni ilyen kérdésekben. Rájuk lehet építeni. De ahogyan egy cégnél, ugye szoktuk mondani, én mindig mondtam, nagyon szívesen használtam azt, amikor nagy céget is vezettem, kisebbet is, közepest is, hogy nálunk mindenki úgy kell érezze magát, hogy ő értékesít. Nem csak az értékesítő érezze úgy, hogy értékesítenie kell, hanem érezze úgy a műszaki területen dolgozó kolléga, az ügyfélszolgálaton dolgozó kolléga, a pénzügyön dolgozó kolléga, hogy ő neki értékesítenie kell. Tehát a munkát úgy kell végeznie, hogyha lehetőséget lát mondjuk valamiféle értékesítésre, mert ilyenre mindig lehetőséget lehet találni. Hát egy műszaki kollega is találkozhat ügyféllel, sőt, találkozni is fog ügyféllel. Egy ügyfélszolgálatos is rendszeresen találkozik ügyféllel, sőt, még egy pénzügyes is, ha mondjuk behajtási folyamatról van szó. Tehát ezeket a lehetőségeket mindig meg kell tudni ragadni. Na, ugyanez a helyzet az innovációval, hogy nyilván vannak olyan emberek, akiknek ez kulcs szerepük, feladatuk, de mindenkit be kell ebbe tudni vonni. Szerintem azok a jó megoldások, azok a vállalatot átívelő, komolyabb projektek, amelyekben bekapcsolódnak ideje korán más területekről is emberek, kollégák, és együtt gondolkoznak. Az elszigeteltség azért sem jó, mert lehet, hogy ő nagyon jó innovatőr egyik oldalról, másik oldalról meg nem biztos, hogy jól lát minden egyes folyamatot, amit ugye majd alapjában véve az új szolgáltatás vagy termék, az befolyásolni fog. Hogyha ez későn történik, meg akkor mindenki a fejét vakarja, hogy most kitaláltak valami újdonságot, már megint itt fölporítanak mindent, pedig nekünk itt vannak a határidőink, le kell szállítani. Tehát ezek nem jó megoldások. Abban a megoldásban hiszek, amit ez a fajta korán elindított és a vállalat egészére kiterjedő együttműködés jelent. Ja, és bocsánat, és ebben az első számú vezetőnek óriási szerepe van. Tehát, hogyha az első számú vezető ezt magájának érzi, az zászlajára tűzi, a többieknek példát mutat, hogy igen, foglalkozom vele, nézem, támogatom, lemegyek oda, és megnézem magam is, akkor a vállalat egészen úgy fogja érezni, ez neki is kötelessége. Hogyha az első számú ember ezt delegálni akarja valaki másra, akkor a vállalat is sok esetben úgy érzi, vagy vállalatok egyes területei úgy érzik, hogy az nekik sem kulcsfeladat. Amit csinálunk, azt kell jól menedzselni, azt hiszem így mondta Péter. Ha már itt a Foxconn a vendég, akkor ezt talán úgy lehetne lefordítani a ti nyelvetekre, hogy az első számú vezető az, aki összedugja a szervereknek a különböző alkatrészeit a kábeleken keresztül, hogy az egész tudjon működni. Akár. Végül feltenném ugyanazt a kérdést nektek is, amit az Aegis-től tavaly Folk Balázsnak és Pacér Miklósnak feltettem egy éve. Mit javasoltok annak az ambiciózus cégnek, aki végez már valamennyire innovációt, de még mondjuk nem nyert vele semmit, mire figyeljen, milyen folyamatokat, vagy éppen milyen kompetenciákat építsen? Van-e esetleg olyan tanulsága a Foxconn díjazott projektjének, amire más innovációs projektekben is érdemes odafigyelni? Hát én azt javaslom, hogy ne ezzel foglalkozzon. Tehát mert hogy az innovációs nagydíj az nem egy eredmény, hanem az egy elismerés. Elismerése valaminek. Az eredmény az az, hogy a tesztcsarnok kapacitása 6-szorosa lett, azaz ugyanakkor a tőkebefektetéssel sokkal nagyobb árbevételt tudunk generálni, ez az eredmény. És ennek az eredménynek az elismerése, és ezt az eredményt egy innovatív megoldással értük el, és annak az eredménynek, hogy ezt egy innovatív megoldással értük el, és ennek az elismerése maga a nagy díj. Tehát én azt gondolom, hogy a vállalatoknak az a feladata, hogy a vevőiket próbálják meg a lehető legjobban kiszolgálni, a lehető legelégedettebbé tenni, a lehető legtöbb dolgot eladni nekik, és ebből a lehető legnagyobb árbevételre szert tenni a lehető legkisebb ráfordításokkal. És ugye ezt
értelemszerűen egy idő után csak úgy tudják tenni, hogyha újítanak, változtatnak, innoválnak. És hogyha ennek a folyamatnak a folyamán, vagy közben valami olyat csinálnak, amiről azok a szakemberek, akik ezzel foglalkoznak, úgy gondolják, úgy érzik, hogy ezt ki kell emelni, meg kell mutatni a többieknek, mert hát, ha ez inspirál, hiszen a mi nagydíjunknak az lenne a legfontosabb eredménye, vagy a legnagyobb értelme, ha bárki mást arra inspirálna, hogy elkezdjen kicsit másképp gondolkodni, kilépni a dobozból, kilépni a 9 pontból, és ő maga is ezzel egy hatékonyabb, sikeresebb vállalkozást építsen. Én nagyon hiszek a kis lépésekkel történő haladásban. Óriási nagy távlati célt kitűzni könnyűnek tűnik, megvalósítani sokkal nehezebb. Közelebbi, kisebb lépésekben elérhető célt talán egyszerűbb, és biztatok is mindenkit arra, aki szeretne komolyabb eredményeket elérni, hogy ezekben a folyamatos kis lépésekben gondolkodjon. Ugyanakkor ne riadjon vissza attól sem, hogy formabontó megoldásokat alkalmaz. Ugye a Foxconn példája erre szerintem nagyon jó. Az ő esetük azért jó példa, mert szerintem egy ilyen helyzetben, mint amiben ők voltak, nagyon sok cégnek inkább az jutott volna eszébe, hogy ezeket a szervereket bekapcsolni mindenféle hálózatba, és akkor távolról majd emberek, szintén számítógépről, de távolról majd figyelik, és ott majd ilyen riasztások mennek, meg mit tudom én, hogy ez meg lehet oldani ezt a kérdést. Hallottam is ilyen véleményt egyébként, amikor a Foxconn pályázatát zsűriztük, hogy miért nem így oldották meg. Miért egy kiterjesztett valóság szemüveggel oldották meg? Hát azért kérem szépen, bár nagyon formabontónak tűnik, hát egy kiterjesztett valóság szemüveg az inkább olyasmi, mint valami videójáték, ugye? Azért, mert ott a helyszínen azon, aki ezt megnézi, az a rabjává is válik ennek, hogy ott a helyszínen látja, odafordul, és azonnal lát egy kiterjesztett valóságot mindenféle információkkal, egyébként csak egy szürke masszából, ugye hogyan töltődik meg ez tartalom. Ez egy formabontó megközelítés, és szerintem ilyen formabontó megközelítésre nyitottnak kell lenni. És aztán pedig szerintem rendszeresen meg kell mérni magunkat. Amit még szívesen ajánlok a cégek figyelmébe, hogy nem biztos, hogy akkor kell csak pályázni, mikor valami nagyon komoly, már milliárdokban mérhető eredményről beszélünk, mint a Foxconn esetében, hanem ha valaki korábban pályázik, akkor is arra serkenti saját magát, hogy még több energiát rakjon bele ebbe az egész történetbe, és még hamarabb ezáltal eljusson eredményekhez. Tehát ha valaki még nincs is kész mondjuk adott esetben, már akkor is érdemes például egy ilyen pályázaton részt venni, mint a Magyar Innovációs Nagydíjpályázat, mert ezzel ad egy további lökést a cégnek belülről, illetve azt is látni fogja, hogy mi az, amit még csinálnia kell, és másodikra vagy harmadikra már valószínűleg már sokkal több sikerrel fog pályázni. Erre nagyon jól rá tudok kapcsolódni. Ugye korábban is akartam már közbeszúrni, de most még jobb az alkalom, amikor említetted, hogy egy cégben milyen jó, ha mindenki értékesítőként is dolgozik. Úgy áll hozzá a munkájához, hogy itt van valaki, aki ezért majd fizet, és őt mondjuk úgy hívják, hogy ügyfél. És volt egy nyomtató iparágbeli cég, aki az egyik legnagyobb növekedését abban az évben érte el, amikor az ő CRM rendszerébe az értékesítők mellé fölvette a szervizeseket. Mert rájött arra, hogy a legtöbbet lehetőségekről, amiket mások problémának, meg hibának hívnak, lehetőségekről a szervizes beszélget. És ő neki elmondják, hogy mire van szüksége az adott ügyfélnek. Ez az apró lépés, nem isztifikáljuk túl az innovációt, ez egy üzleti folyamati innováció volt. Hogy nem csak az értékesítő indíthat értékesítési beszélgetést, hanem a szervizes is indíthat. Én voltam az egyik tréner, és maga az ötlet az úgy merült föl, hogy egy nagyon nyitott vezető volt, aki a dobozból ki akart lépni. Aki össze tudta kötni úgy a pontokat, hogy kilépett és összekötötte azt a 9 pontot. És a vele történt beszélgetés során tettük fel azt a kérdést, hogy szervezeti kultúrában különböző munkatársak milyen típusú skillekkel, készségekkel rendelkeznek, és ebben a kommunikációt hogy lehet fejleszteni. Tudnék, maga, hogyha MBTI profilt nézek a szervizesre, ő nem egy beszélgetős típus. Ő egy introvertált valaki, aki nem szeret beszélgetni. És ennek a kulcsa az innováció, hogy tudom megnyitni őt
hogy egyébként azokat, ami a fejében van, azt vissza is adja, és el is mondja, és hogy tudjuk őt motiváltá tenni ebben a rendszerben. És itt a virtuális valóság, csillog a szemem közben, hogy a virtuális valóságot tudtátok alkalmazni, és hogy ez volt maga az a hozzáadott érték, amiben az első lépés, hogy a vezető, te lementél, és megnézted, hogy mit tud az a folyamat, annak a lépése hozzátenni. És most visszaadom a gondolatot, csak gondoltam kiegészíteni. Lementem azért, az mondjuk az, hogy eufémizmus, mert ugye leköltöztünk 1,5 hónapra a tesztcsarnokba. De ez egy fontos, elem. De néztük egy darabig, egyébként effektíven dolgoztunk is, csináltuk is a munkát, mert hogyha nem csinálom, akkor sem tudom, hogy ez micsoda. A startupokra utaltam, és itt megint csak tudunk kapcsolódni itt az innovációs nagydíjas pályázathoz, a Foxconnhoz. Ez, amit a Péter elmondott, hogy ő mit csinált, ez egy tipikus startupos megközelítés. Ez amikor ott vagyunk, benne vagyunk, beköltözünk, nem is megyünk haza, otthon ne lássanak bennünket, hanem bent lássanak, mert ott dolgozunk hetekig. Szerintem az innovatív cégeknek az egyik fő problémája az, amikor ez az egész attitűd, ez kicsit megmerevszik, amikor az egész folyamat kicsit túlszabályozottá válik, és ez a startup cégeknek a nagy előnye ebben az egész ökoszisztémában, amiről most beszélgetünk, hogy ők nincsenek ilyen értelemben semmihez sem kötve. Nem kell, hogy igazodjanak semmihez, teljesen formabontók lehetnek. Úgy gondolom, hogy ez a fajta megközelítés, ez jó, ez sokat segíthet. Miközben másik oldalról meg azt is gondolom, és ezt mi Innovációs Szövetség is zászlóra tűztük, hogy egyébként a startupoknak pedig abban lehet sokat segíteni, hogy minden más üzleti folyamatot, tevékenységet is meg kell tudni tanulni. Nem elég az, hogy baromi jók vagyunk, mondjuk egy kiterjesztett valóság szoftverfejlesztésében, mellette nagyon sok mindent meg kell tanulni, aminek viszont a rendszerezettség, a szervezettség, a folyamatszabályozás az igazi kulcsa. Én ezért szeretem azt, hogyha hogy egyfajta ilyen szimbiózisban léteznek különböző méretű cégek, mert azért nagyon sok mindent tudnak egymástól tanulni. Egyébként ennek jegyében az Innovációs Szövetségben most indítottuk el a startupok számára meghirdetett Find Your Mentor programunkat. Mi vágyunk arra, hogy minél több startup cég csatlakozzon az Innovációs Szövetséghez, mert azt gondoljuk, hogy ők a jövő, a mi szempontunkból is, rájuk lehet utánpótlásként támaszkodni. Ugyanakkor azt gondoljuk, hogy az Innovációs Szövetség sok-sok tagvállalatának rengeteg tapasztalatát át tudjuk adni nekik, és ezért hirdettünk nekik ingyenes mentorálási programot, amit igénybe vehetnek 6-12 hónapig, mert úgy gondoljuk, hogy nekik meg elsősorban erre van szükségük. 2 dolgot szeretnék itt a végén elmondani, vagy felhívni a figyelmet. Az egyik, igen, a startupokban van, azt gondolom én is, a jövő, mert ott születhet meg majd az a termék vagy szolgáltatás, amelyiknek a mentén egy magyar központú értéklánc kialakulhat, globális értéklánc akár, vagy regionális, és amelyiknek ilyen módon, mivel magyar központú, magyar tulajdonú értéklánc, ilyen módon teljesen más a hozzáadott értéke, ami itthon marad, és ezek lehetnek azok a vállalkozások, amik ha kellően nagyra nőnek, akkor Magyarországot segítik abban, hogy kitörjön a közepes jövedelmű országoknak a csapdájából, és én például a Cube-ra is úgy nézek, mint egy ilyen potenciális vállalkozás. Benne van az a képesség, benne van az az esély, hogy egy globális és magyar központú értéklánc tetején üldögéljen majd. Ez az egyik. A másik pedig a fiatalokról beszéltünk valamikor a beszélgetés során egy pár szót. Erre szeretném ráfűzni, hogy amit az innovációs nagydíjjal nyertünk pénzösszeget, arról úgy gondoltuk, hogy sokkal jobb helyen lesz a nagyon fiataloknál, és ezért meghirdettünk egy pályázatot középiskolások, illetve első-másodéves egyetemisták számára. Jöjjenek valami nagyon meredek, valami nagyon újszerű, senki más által eddig el nem képzelt gondolattal, ami
de kívül van a kereteken, és formabontó, és megpróbáljuk ezt díjazni, ezzel azokat, akiknek affinitásuk van a műszaki pályára, vagy a műszaki dolgok iránt, azokat arra sarkalni, hogy esetleg akkor döntsenek úgy, hogy ezzel fognak foglalkozni, ilyen irányba tanulnak tovább, illetve általában is felhívni a figyelmet nagyszerű új ötletekre. Ennyi fért bele a mai adásba. Nagyon szépen köszönöm mindkettőtöknek, Péter és Csaba, hogy megismerhettük az Innovációs Nagydíj idei győztesének a hátterét, illetve a Foxconn termékét is szeretném most megnevezni, Testhall AR System, ennek a történetét is hallhattuk, és még egyszer szívből gratulálunk. Köszönöm szépen. Én csatlakozom hozzá, és szívből gratulálok a nagy díjhoz a Foxconn-nal. Gratulálok én is.